Na most mindenki láthat megtörve, de nem baj, mert teszem a YouTube-ra, ott legalább mindenki látja, mert tudom, hogy egy-ketten lesik a profilomon, de nem is baj, meg a letitkosítotok, azok meg úgy látják. De nem is érdekel. Ti most tényleg veritek magatokat arra, hogy leszoptátok egymást a börtönbe? Ez komoly. Identitászavaros buzi lettél, és jól szopi. Megöllek ember, te nem leszel a gyerekem apja, még akkor se, ha te vagy. Te meg engem Ricsike felejtsél el, nem, hogy te a német Ricsit is meggyőzöm, te ott a börtönben leszel elintézve kis bajtás, de te meg, nekem lehetsz Martin, lehetsz Hakim, lehetsz akárki, az Atya Úristen, nem érdekel, hogy a bátyám fia vagy, akit bátyámként szeretek, fiam. Fia. Elvettél feleségül ember. És még az én spancim akarja magára vállalni a balhét, hogy az őt tervelte ki. Azért, hogy én lenyugodjak, hogy bumbak legyen, hogy te túléljen. Nem. Másokat ne keverjél bele, ezt holnap letisztázunk kis pajtás. És aki még egyszer ilyeneket, zenéket kimer adni, én azt esküszöm, letiltom a YouTube-ról, mert a YouTube az enyém.